Üdvözlet mindenkinek! A mai napra egy kis villanyszerelést terveztem, ugyanis az a helyzet, hogy végre valahára 0 fok fölé emelkedett a hőmérséklet, úgyhogy igaz, hogy sapka kell, meg sál, meg kesztyű, de azért lehet már egy picit dolgozni. Úgyhogy azt terveztem, hogy ezzel a kis készülékkel fogok megbarátkozni, és mutatom, hogy mi a terv. Van nekem itt a ház bejáratánál 3 darab LED lámpa, amit vagy innen a ház elején lévő kapcsolóval, vagy pedig ott a bejárat mellett lévő váltókapcsolóval tudok kapcsolni. Tehát ez a másik kapcsoló. És a tervem az, hogy ezen a 2 kapcsolón kívül a telefonomról is tudjam kapcsolni ezeket a lámpákat, és ehhez vásároltam ezt a Sonoff Mini relét. Az, hogy telefonról is tudjam kapcsolni a lámpát, az azért is lenne hasznos, hogy amikor hazajövök, akkor már ne a sötétbe kelljen elbotorkálni a kocsitól a lámpáig, vagyis lámpakapcsolóig, hanem itt az Evelink nevű applikáción keresztül már mielőtt a kapun bejövök, a kocsiba már föl tudnám kapcsolni a lámpát, illetve ugyanez fordítva, tehát távozáskor is elég lenne lekapcsolni a lámpát, amikor már kiértünk. Illetve ezen kívül az Evelinknek még van pár funkciója, erről majd később még beszélek, de ezért vettem ezt a Sonoff Minit, ami egy egészen pici szerkezet, és így néz ki. Az egyik előnye a régebbi Sonoff Basic-kel szemben egyrészt, hogy ezt már váltókapcsolókhoz is be lehet kötni, valamint, hogy azon kívül, hogy kijön a dobozból, azon kívül, hogy ez sokkal kisebb. Kisebb, de többet tud. Ezt egyébként a gyártó és a forgalmazók is úgy reklámozzák, hogy egy süllyesztett kapcsoló mögé a 65-ös szerelvény dobozba be lehet tenni. Ezért is kapta a Mini nevet. Egy kicsit más bekötést igényel a 2, míg a Basic-en csak van nekünk egy nulla és egy fázis bemenetünk, illetve ugyanez kimenetbe, addig a Minin itt már van 0 bejövő, illetve ebből van 2, egy bemenő fázis, egy kimenő fázis, illetve 2 kapcsoló bemenetünk. A bekötés az gyakorlatilag így néz ki egy sima egypólusú kapcsolóval. Ugye van egy 0 bejövőnk, a 0-át megkapja az izzó közvetlenül, egy fázis, bejövő fázis, egy kapcsolt, kimenő fázis, és ugye a kapcsolónak a 2 pólusát kell rákötni, az S1 és az S2-re. Na most, amit én akarok, az viszont ez lesz, 0, bejövő 0, kimenő 0, bejövő fázis, kapcsolt, kimenő fázis, és akkor a váltó kapcsolónak a 2 vezetékét kell az S1 és az S2 helyre bekötni. Ugye a sima Basic, tehát ez a Sonoff Basic, ezt is be lehetett ugyan úgy kötni, hogy akár kapcsolóról, akár a Sonoff Wi-Fi-ről lehessen kapcsolni az izzót, viszont ugye itt hát látjuk, hogy itt akkor ennél a kapcsolónál például innen is és onnan is van fázis. Ami nem gond, de azért
ez egy sokkal jobb megoldás. És ebben az esetben is ugye akár erről a kapcsolóról, illetve akár Wi-Fi-n keresztül az Evelink applikációból bárhonnan tudom kapcsolni a lámpákat. Nos, menjünk is, akkor összeszedtem nagyjából mindent, ami szükség lesz a munkához, néhány vagó, szerszámok, és akkor megcsináljuk először is a lámpákhoz tartozó kötődobozba. Meg kell néznem, hogy melyik vezeték hova megy, de igazából szerencsém van, mert 2 évvel ezelőtt, mikor építkeztünk, akkor én lerajzoltam minden egyes áramkört, mikor bekötöttem. És nekem itt van a 3 lámpám, itt van a 2 váltókapcsolóm, és nekem most azt mondja, hogy ide kell bekötnöm a relét. Van egy bejövő fázisom, kell adni egy 0-át neki, illetve a kapcsolónak a 2 égét. Ez lesz az S1, ez lesz az S2, és már csak a kapcsolt fázist kell a 3 lámpához bekötni. Na, kezdjünk is neki. A legelső dolog, amit megcsinálunk, Na, meg is vagyunk, le is teszteljük. Tehát, most már tudom kapcsolni innen is a lámpát, illetve a másik kapcsolóról is. Így van. Ezen kívül tudom kapcsolni innen az Evelink applikációból is. Fontos tudni, hogy ezek a Sonoff eszközök, ezek csak a 2,4 GHz-es Wi-Fi-re tudnak rácsatlakozni. Úgyhogy nekem is, ugye a UPC modem az 2 féle jelet is tud, 2,4 GHz-es Wi-Fi-t, illetve az 5 GHz-est is. Mielőtt csatlakoztatnám az új Sonoff eszközt, azelőtt a modemet át kell állítani 2,4 GHz-es
jelre. Amikor már beállt a rendszer, utána vissza lehet kapcsolni az 5 GHz-eset. Ez csak azért szükséges, hogy a telefon is a 2,4 GHz-esen legyen, illetve maga az eszköz is a 2,4 GHz-esen, és megtalálják egymást. Utána már nyugodtan vissza lehet kapcsolni az 5 GHz-est, mert úgyis majd az on-off az a 2,4-esre fog fölcsatlakozni a telefonnak, meg jobb az 5G-s. A Evelink applikációba, ugye azon kívül, hogy tudunk kapcsolni, azon kívül lehet beállítani még különböző dolgokat. Például meg tudom osztani ezt az eszközt egy másik Evelink akkunttal, például a feleségem telefonjára is rá fogom majd tenni, és akkor akár ő is tudja kapcsolni az ő telefonjával a lámpát, valamint be lehet állítani neki időpontot. Azt mondom, hogy egy megadott időben kapcsoljon be, vagy kapcsoljon ki. Lehet neki ismétlődést is beállítani, hogy ez milyen napokon történjen meg, egyszer, vagy pedig ismétlődjön. De ilyet most én nem állítok be. Illetve be lehet időzítőt is állítani, ami azt mondja, hogy elindítjuk, vagy bekapcsol, vagy kikapcsol, és be lehet állítani, hogy hány napot, hány órát, hány percet menjen az időzítő, és utána lesz egy be- vagy egy kikapcsolás. Illetve van még egy, a Loop Timer, ami pedig ugyanúgy be lehet állítani a dátumot, az időpontot, és akkor egy cycle, egy ilyen ismétlődést, egy ciklus lehet beállítani, óra, perc, illetve hogy a bizonyos megadott idő után mi történjen. Bekapcsoljon vagy kikapcsoljon az eszköz. Na és akkor most, hogy ilyen jól működik a rendszer, már csak egy kérdés maradt, hogy mi a jobb a Sonoff Mininél? Hát természetesen 2 Sonoff Mini. Tegyünk egyet a teraszra is.